játszottak azt, de ustóba futa. Mit kézzel, mit művelt? Ezt lepülvei elkelgettem. És közben rágózik. Olyosján fogott hegelyet. Olyosján fogott hegelyet, fel akarta falni. De a kiseg így olyan pici volt, amúgyra elkezdte, mikor elengedte. Aztán a Olyosján ezen nagy ájóba, csapdába esett. A kisegi meghallott kiáltozást, nem baj, oda szélt, addig járta, míg az ájót, míg egy nagy kukatul nem járt. A Olyosján visszamosogott ki egy kiszabadult. A róka és a gólya. Ha tudna olvasni, a róka és a gólya. Igen. Csak egy pillanat. A róka megtépált a gólyát, de nem adott hozzá kanajat, mert tudta, de magát túl udvarias, kérjen kanajat. Amikor leültek a asztalhoz, ott munkához kezdett enni, de nem. Jóga kitolkos